Már ő még kicsi hozzá. Én nekem ez már kezd a hihetetlen kategóriába menni, mert valamelyik nap a Tibikével jöttünk a gyógyszertárba, akkor is találkoztunk egy ilyen szelepupás családdal. Tegnap az meg az a muksó halott, most meg ez, babákat fagyiztad, nem hiszem el. Hova fajul a világ? Tényleg dezodor lesz a Nikolból. Hát kijelentette, hogy ő dezodor lesz. De miért kell lágy? Ő meg sampon. Baszki.